ázik és fázik, pimaszul a szél is, véle gurigázik. Valami bűvésznek lehetett kalapja, bűvös kalapoknak tálegszett darabja, gazdája belőle hajdan kikirántott, hogyha unatkozott egy-egy elefántot, hiszen annyi állat húzódott meg benne, mintha nem is kalap. De állatkert lenne, bűvészünk ismerte mindet külön-külön, mégiscsak nyulakat fogott folyton külön. A kalap csak nyulat, a dics megint nyulat, rázta is a bűvészt. A művész indulat, látta bűvészséget, nem mehet már babra, kalapján nem segít az abra-tatakadabra. Épp ezért túladott a korokkal papon, így találtam én rá a puszta parlagon. Megsajnáltam szegény, csak ázik és fázik, de a karimája ki sose virágzik. Na most az a jó, hogy ott ül velem szemben a dalszerzője. Így. Na most ez mit jelent vajon? Fel is virágoztam, s mi nem jut eszembe, amúgy legényesen. Csaptam a fejembe, s azon kezdtem törni, kobakomat nyomban. Hány nyuszi lapulhat még a kalapomba? Tán egy, vagy kettő, számoljuk együtt, jó? 3, nem, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. A nagy nyuszikat is számoljuk? 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52. Ez majdnem 100, nem? Majdnem egy perc! Ez volt a konokkalap.